Csobbanj velünk a következő műsorunkon, hiszen újra díjbirkózás és pankráció Balatonszárszón. Látványos küzdelmek, dráma és humor augusztus 19-én Európa legjobb díjbirkózóival a Parti Fészekben, közvetlen a Balaton partján. Jegyek kaphatók a www.pizza.hu/Balaton oldalon és a helyszínen. Sziasztok! Köszöntelek titeket a Passion Pro 8-on! Több szempontból is különleges ez a mai este. Elsősorban azért, mert majdnem 10 év után tér vissza a díjbirkózás Szeged városába! Másodszor pedig azért is nagyon különleges ez az este, mert a mai este során felavatjuk a Passion Pro történetének legelső bajnokát itt, Szegeden! Az est főmérkőzésén, a Passion Pro bajnoki övér zajló meccsen Tristan Archer, Metehan és Senza Volto fognak megküzdeni, hogy megkoronázzuk a Passion Pro első bajnokát. Azonban addig még nagyon sok minden van hátra. Egyetlen kérdésem maradt hátra. Készen álltok? Megy ez hangosabban is. Készen álltok? Akkor kezdődjön a Passion Pro 8! Probably I'm in town with blood, roses red, mine is fucking on my game. Probably dead, probably I'm in town with blood, roses red, mine is fucking on my game. Érkezik először a ringbe, 85 kilogrammos testsúlyjal, Tihanyi Péter! Ellenfele pedig 85 kg-os testsúlyjal a számos csapat tagja, Lorenz Rommel! We'll be right back.
Elérkezett ez a pillanat is, köszöntök mindenkit a Passion Pro 8-as gáláján, végre először bajnokot fogunk hirdetni. Eljött ez a pillanat, a Passion Pro nem olyan hosszú, ám de annál fényesebb életében. Ismét Dézsi Mátéval ketten fogunk itt ülni a szorító mellett, és hát azt hiszem elég brutál gálának nézünk elébe itt a Szegeden, az IH rendezvény központban. Rohadt rég volt Passion Pro gála, illetve egyáltalán birkózás Szegeden. Jó visszatérni ide, szervusz! Így van, üdvözlök mindenkit, sziasztok! Muszáj megemlítenem, mellettem pedig Szalkai Balázs kollégám van. Újra összeállt a nagy csapat, mondhatni itt a Napfény városában, az IH központban. Egyébként az előző adásunk kommentálására ragálva, igen, többen kérdezték, vonattal jöttem. Úgyhogy meg lehet nyugodni. És egyébként ránk értetted, hogy összeállt újra. Így van, persze, hát kire értettem volna. Hát mondjuk, akik éppen nekiállnak egymást szépen. Viszont igen, ők viszont még nem találkoztak egymással a ringben, úgyhogy róluk ezt még nem lehet elmondani. Igen, egy kicsit belecsöppentünk az események közepébe, rögtön ugye Tihanyi Pétert és Lorenz Románt láthatjuk a szorítóban. Viszont azért miközben elég komolyan egymásnak feszülnek a felek, azért érdemes végigvenni egy picit a mai programot, mert lesz egy-két nyilvánkság, azt hiszem. Lesz, így van, mint ahogy említetted, bajnokot fogunk avatni végre, felavatjuk a Passion Pro első bajnokát, ugye, ami a Triple Threat mérkőzésen fog eldőlni, és emellett rengeteg nemzetközi és magyar hazai összecsapásunk lesz, úgyhogy egy nagyon erős estének nézünk elébe itt Szegeden. Hát és ahogy láthatjuk, a kezdés is olyan, hiszen a két fél tudtam, nem találkozott még egymással, teljesen más stílusúak, és hát szerintem látjuk is most itt a ringben, hogy teljesen különböző a máshonnan teljesen különböző stílus. Nem is, egyébként meg is kérdezhettük volna őket, hogy mi hozta őket így össze az első alkalommal. Valószínűleg a Napfényváros őket is megihlette. Igen, úgyhogy Lawrence Roman az Unboss képviseletében menedzsere, ahogy látom, Robert Reiske ott van a ring mellett. Akinek lesz még szerepe a későbbiek folyamán. Így van, mind a kettőjüknek lesz még szerepe az est folyamán. Nem tudom, elég rossz ötletnek tartom egyébként Lawrence Romantól, hogy egy este kettőt birkúzik, ráadásul ilyen ellenfelek ellen. Nem túl taktikusak is kopasz buldogunk. Hát lehet, hogy úgy volt vele, hogy Tihanyi Péter a könnyed, magas röptű emberkő, talán nem csap neki akkor át oda, aztán ki tudja, hogy mi lesz. Aztán mint láthatjuk is szerintem egy ilyen leapfrog. Hát láthatjuk a könnyed dolgokat. És egy drop kick-el le is zárja Péter. Ugye ezt... Péterrel kapcsolatban érdekes elmondani, hogy ez az utolsó olyan birkózása itt Magyarországon, amikor még van magyarországi lakcíme. Így van. Mert hát azért azt hiszem meg kell tapsolnunk itt a háttérben, nem csak a teljesítménye miatt, ahogy ezt láthatjuk, meg hallhatjuk, ahogy hergeli a közönséget, hanem elég komoly. Nevezzük előléptetésnek, vagy kitüntetésben részesül? Én mind a kettő jelzővel élnék, hiszen egy... Az fájdalmas. Így van, óriási csop. Ez egy baromi nagy előrelépés, azért ilyet még magyar birkózó nem élt át, nem részesült ilyen, és még egy csop, szóval nem részesült még ilyen dologban. És hát ez egy óriási lehetőség, úgy gondolom, hogy a magyar birkózás számára is, hogy Péter a WXW egyik edzője lett, és mostantól már németországi lakosként éli mindennapjait. Na, jön a harmadik? Nem. Taktikus. Hát nem tudom, hogy ez jó ötlete Lawrence Roman részéről, tényleg ez a dupla birkózás itt, hogyha már itt a legelején. Ennyire még izzasztja őt Tihanyi Péter. Ja, hát nagy volt az arc, én úgy gondolom. Arról lehet itt szó. Ugye az embossznál azért önbizalomról bűven be lehet számolni. Ott jött a harmadik, nem úszta meg. Így van, szóval nem az a csapat, akiknek a tagjai belátják, hogyha valamiben nincs igazuk. Igen, ez egy finom eufemizmus volt a részedről, hogy önbizalomnak hívtad azt az egót, ami őket képviseli, de hát azért megvan rá az okuk. Egyébként megvan rá az okuk. Tehát, hogy... patinás nevekkel van tele ez a csapat, miközben egy óriási jobbot kapott Lawrence Roman. Úgyhogy igen, megvan minden okuk rá, de azért mégsem mondanám a legszimpatikusabb négy embernek Európában. Hát így is lehet nevezni. Na most viszont, ez most Lawrence Roman egy pillanata volt, azért Tihanyi Péter szövölti a ring legfájdalmasabb részére, ugye? Azért lehet, hogy tudom találni fájdalmasabbat, de nem volt ez annyira rossz. Hát most Péterünknek kéne valahogy visszamászni a ringbe, mert... Van még rá 9 másodperc, ahogy hallom, de azért Robert Reisker jelenléte ott elég zavaró lehet a arcmaszkjában, ami nem tűnik túl biztatónak. Igen, általában a sportolókkal láthatunk ilyen maszkot, amikor el van törve valamiük, nem tudom, hogy
Neki el van-e törve, vagy csak így van, neki, ha jól tudom, eltört a... Az első lefogás kísérlet. Igen, neki eltört az orra, és talán még a homlokában is történt törés. Pont a ringben látható Tihanyi Péter okozta neki ezt a sérülést Németországban. Akkor ez neki valami erre van, itt a lehet, hogy kiküldte Lawrence Romant, hogy basszulja meg. Hát nem tudom, mi lesz belőle. Egyelőre úgy tűnik, hogy az a kezdeti nehézségek ellenére, mintha kezdene magabiztosabb lenni. Igen, ameddig nem tudja tartani a földön, vagy közel a ketrec széléhez, vagy a ring széléhez, addig lehet lehetősége Lawrence Romannak. Ugye, amikor teret nyert Tihanyi Péter, hát akkor tudjuk vége. Jól, hogy így van. Milyen technikai repertoárra rendelkezik, illetve mekkora területet tud bebirkózni. És hát jó, hogy fejjel magasabb, úgyhogy... Így van, magasabb, fürgébb, úgyhogy nagyon vigyázni kell vele. De hát a nyerserő az meg ugye Lawrence Roman mellett szól, mint ahogy láthattuk ezt is, ezt nem sokan bírnák. Guy Ritchie bele a ring sarkába, ez is nagyon fájdalmas része a ringnek, mint igazából mindegyik rész nagyon fájdalmas. Úgyhogy ezt már nem is kell igazából kiemelni. Na, túléli ezt Tihanyi Péter, vagy éppen küzdenie kell még egy kicsit, ugye egyet. Közben András bíró intézi a dolgokat, és Robert Dreisker már megy kellemetlenkedni oda egy kört. Hát azért ez a szokásos ember. Hát a szokásos, így van. Várattunk. Természetesen elvonják András bíró figyelmét, aztán jön a pacsi egymásfél. Na, így ez van, megint jól megoldott. Haver. Így van. Na, mégiscsak kimászik Lawrence Roman? Mi lesz ebből? A ring széle. Nem is tiszta az a kép, nagyon hány ember birkózót láthat most egyszerre. Kettőt az összes kopaszt biztosan. Az összes kopaszt, igen. Egy kis sör támogatásként esetleg. Azért ott próbálnak segíteni a nézők. Ez egyértelmű, ki a közönség kedvenc. Így van, így van. Embossz birkózóként nem biztos, hogy... Így van, és nem csak ebben a mérkőzésben, de alapból is azért Tihanyi Peti. Már mondhatni, Európa szinten is lassan közönség kedvencé válik, nem csak Magyarországon. Jó, hát a klasszik, szép fiú, nagyokat ugrik, rep, komoly a pacek. Általában azért elég látványos birkózás szokott bemutatni. És épp hogy beért az utolsó pillanatban a ringbe. Igen, egyelőre mondjuk ez az utolsó és most, két és perc. Most. Na most, pont azt akartam mondani, hogy az utolsó két percben eléggé szenvedett Péter, de... Igen, úgy tűnt, mintha egy kicsit teret tudott volna nyerni magának Peti, de mégsem. A harmadik kísérlet se jön össze. Csak kettő. Hát, mérges is Lawrence Roman. Igen, háromból háromszor ő be szokta fejezni. Így van, és szerintem egy gyorsabb, könnyebb mérkőzés a szánykott, amikor elvállalta ezt a második mérkőzést. Valószínű úgy volt vele, hogy na, az elejét le tudom gyorsan, így és van, akkor marad van. Egy kis energiám a második birkózásra, ami azért, hát oda kell majd az ereje. Hát oda fog kelleni. De ne rohanjunk ennyire előre, ott egy kar feszítés. Ez még odébb van, így van. Az nem engedi Péter. Lehet. Másodszor arra a csuklóra vigyázni kell, közben egy gyomlós. Óriási forearm. És ebből jön a technika. És Péter egy óriási clothesline-nal. Na hát ebből meglepő módon Péter jött ki jobban. Azt hittem itt teljesen le fogja rendezni. Igen, most mintha egy kicsit vissza tudta volna hozni az erőt. Reszker, mintha egy kicsit magának nem érezni ezt a történetet. Így van, együtt él a játékkal, mondhatom, hogy játékos edző. De most itt neki nem tetszik annyira a dolog, ahogy látom. Egy könyökös. Egy második könyökös. És egy forearm. Még egy forearm. Ezek most Péter pillanatai. És gyönyörű backbody drop. Úgy na, is van. Itt kijött a terület, a lehetőség. Ebben nagyon jó Tihanyi Péter. Amikor lehet szárnyalni akkor. Jumping DDT is megvan a kötélről. Na és az első egy, kísérlet. Kettő. Nincs meg. András bíró csak kettőig jutott. Egyébként azt érdemes kiemelni, András bíró is kelléke a Passion Pro gáláknak. Így van, így van. Bútor darabja hozzátartozik a ringhez is, úgyhogy nélkül azt hiszem nem lehet. Ezt minden szempontból kimondhatjuk, hogy András bíró nélkül nem lehet sem Passion Pro, sem pedig nagyon másmilyen birkózás Magyarországon. Eléggé sikerült levernie Tihanyi Péternek Lawrence Romant. Itt menne a finisherére, úgy látom. Jó kis tolórugás a fejre. Itt a 450-es szaltóra készülne. Na, mi lesz ebből? Nem, lábra kihordva. De szépen kihozta. Egy óriási bicycle kick.
Trinity. Negyedik leszorítási kísérlet. Nincs meg. Azért. Teljesen ki van borulva Lorenzra. Nem tudom, hogy val előfordult-e vele, hogy 4-ből 4-szer egysége lesz-e. Nem ez van. Nem tudom azért az úriember. Hogyha valaki számolja így a statisztikákat, az majd légy írja már be úgy kommentbe, hogy ilyen volt-e már. Én nem láttam még ilyet tőle, nem láttam hát még vörös ilyet is tőle. A fej, nem csak az ilyen nagy pofonokat kapott. És nagyon megmutatta. Szedné fel Pétert. Mint egy partfeszítés felé megyünk el, de nem. Aha, szépen aha. Szépen kiforogja. És aztán ki a ringből, azaz, így van. Gyönyörű, ez gyönyörű. Köríves sugás. Le is és egy óriási suicide dive. És már Péter viszi is vissza. Jó a védekezés itt a ring szélén. És ott a cutter, ott a cutter. Szép. 1, 2, 3. És meg is van. 3. Hát erre számított Lorenz Evre? Vagy Lorenz Román, bocsánat, amikor belekezdett ebbe az első mérkőzésbe? Szerintem Robert Reisker sem erre számított, de én úgy gondolom, hogy egy elég pörgős, kiváló meccsel üdvözli újra a Passion Pro-ba szegedi nézőket 2014 után újra, és Robert Reisker megint jött kellemetlenkedni. Hát András Bíró most nincs a tagja is, így van. Helyzet magaslatán. Az Emboss többi tagja és Icarus Dover is érkezik. Szegény jön találni. Péter. Hát nem ez a legszebb győzelem, amit most itt ünnepellett. Igen, szerintem megvan a válasz a kérdésre, de nem erre számított az Emboss. Tehát láthatjuk rajtuk, hogy nem így tervezték el ezt a mai műsort, hogy így kezdik el. Közép-Kelet-Európa legszebb kopasz fejei összegyűltek opa, minden opa, ringben. Opa, és érkeznek jó fiúk, úgy látom, BTE, Gulyás Öcsi és a Smoky Naces. Akiknek elég komoly szerepe lesz később. Így van, azt azért muszáj megemlíteni, hogy ez a 8 ember a mai est folyamán még fognak találkozni. Nem is akármilyen mérkőzésen. És hát ez előre is lett vetítve. Szegény Tihanyi Péter most éppen a közönséggel ünnepelni ezt a elég látványos, gyors győzelmét, de hát az Emboss tett róla, hogy valószínű mentőt hívjunk a kórházba, és gyorsan... Jöttek elrontani a bulit a srácok, eléggé. Gyorsan elsőség. Na azért jól van, bírja jól. Bírja mehet az offer, mehet a rotyogás. És a közönség azért elmondhatjuk, hogy 8 év után tért vissza a birkózás Szegedre. 2014-ben volt utoljára, hát az nem tegnap volt, az meg 9 év. 2023-at taposuk, nem baj, a matek nem az erősséged, de... De ez a... Felrobban. Tudod mi hiányzott? Egy jó háromkodás. De nem baj, Tihanyi Péter behúzta a nyitó meccset, és hát Lorenz Román pedig készület a következő birkójára. Azt hiszem elég nagy pofontatott itt a nyitányon, és azt hiszem, hogy a közönség pedig jó gálának nézelébe. Azt gondolom, hogy Tihanyi Petiék elég rendesen megalapozták az estét, még az Emboss hülyesége se tudta elrontani, úgyhogy azt gondolom, hogy eddig örülhetünk, igazán van? Egyre hangosabbak leszünk, egyre boldogabbak leszünk. Mehetünk tovább? A következő egy női mérkőzés. Érkezzenek a részvevők! A Drama Queen, Iva Polaszki! We'll be right back.
Egy rövid szusszanás után vissza is térünk a következő párosításunkkal. Az egyetlen egy női összecsapás a ma esti gálán, és egy debütáló, a Passion Pro gálán debütáló hölgyeménnyel vágunk bele, aki összecsap azt a Passion Pro egyik legnagyobb veteránjával. A képen Iva Koleszki és Réka. Így van, így van. Rékának ez a második profi mérkőzés, ha jól tudom. Ez ugye Iva Koleszki ellen mérkőzhet meg újra. Második vagy harmadik, ugye mint az előbb beszéltük, a matekkal problémám van, úgyhogy ezt légy szíves, majd számoljátok össze. De egy kezeden meg tudod számolni az előbb. Egy kezeden meg tudom számolni, hogy nagyon erőlködöm, így van. Iva Koleszkit nem hiszem, hogy bárkinek is be kéne mutatni, hiszen nagyon régóta eléggé színes egyénisége a Passion Pro világának. És hát ugye Réka egy teljesen más helyről, világból érkezik ugye hozzánk, ugye erőemelő múlttal rendelkezik, és aztán miután fölemelt mindent, kinyomott mindent, amit az edzőteremben talált, úgy döntött, hogy lenéz egy kicsit a birkózók világába, és megkeseríti a hölgyek így életét. Így van, azért azt el lehet mondani, hogy mind a két hölgy nagyon más világból érkezett, mint említett Réka az erőemelő világából, addig Iva Koleszki az atlétika világából, úgyhogy amíg Rékánál az erő van, elmesélni inkább az atletika. Meglátjuk, hogy ebből most mennyi fog kiderülni. Hát igen, ránézése is ugye nem ugyanaz a súlycsoport, tehát nem biztos, hogy beállnék Réka a pofonjába. Illetve hát láttuk is Iva Koleszki most itt az elején inkább taktikusan hát kimenekült a ringből. Az évek is a rutin. Azért Iva Koleszki körülbírkózta már Európát. Volt WXW női bajnok is, úgyhogy de azért már megfordult egy-két helyen. Az erő. Ez azért fájhatott. Hát minden tapasztalatára szükség lesz, hogy egy-egy ilyen pofont elkerüljön, mert nem nagyon fog ebből felállni. Igen, de hát láthatjuk is, már annyira nem örül, hogy ott van a ring sarkában. Hoppá. Ez nem volt egy rossz kísérlet, és ott a hátas. A taktika. Ez a csépelés. Első kísérlet, de nem. Laura bíró csak kettőt kell számolni. Azért elmondhatjuk, hogy ebben a mérkőzőben csak női részeik vannak, és női bírónk is van. Úgyhogy úgy gondolom, hogy Európában ez is egy kuriózumnak számít. Jönnek a gyomrosok Réka részéről. Megyen matek. És ott fölkapja, nagyon keményen megszorítja. Próbálta volna feladásra kényszeríteni, de elég gyorsan Iva Koleszki véget tudott ennek vetni. És ugye az atletika, nem tudom, ennek a fejét sem tudom egyébként megcsinálni szalagszakadás nélkül. Hát ezért volt említettem, nem? Mert megpróbált ezt megoldani. De hát láthatjuk, hogy milyen hajlékony Iva Koleszki, de hát erőbe esélye most felvenni a versenyt. Rékával, aki aztán átforgatja őt és szépen beszorítja oda. Igen, esetleg valami piszkos trükk tudja innen csak Iva Koleszkit. Hát ő pedig aztán a piszkos trükkök nagymestere. Így van, így van. Nem kell a szomszédba mennie érte. Láthattuk itt most már volt hajtépés, könyöklés hátra, és egy snap suplex is. Hát most Réka megtapasztalatja azt, amit itt a ringben meg kell tapasztalni, hogy finoman fogalmazzak. És ott van még egy. És egy lefogási kísérlet, ami nem jön össze, megint kettőig jutott. Közben a közönségben foci meccset megidéző dudálásokat hallok. Egy kis vuvuzéla? Kedves a lelkemnek. Közben Iva Koleszki méltatlankodik egyet Laura bírónak. Valószínűleg Iva Koleszkinak semmi nem jó, ami nem az ő javát szolgálja. Hát illetve ami az ő javát szolgálja, az se jó, mert akkor is. Ha valamivel vitatkozni lehet, kötni, akkor lehet. Bele tud kötni. Igen. Nekem ítélted nem jó. Nem, nekem ítélted nem jó. Ennyi. Nagyjából erről lehet szó. Hát látszik a békés csavai. És most visszakapja. Egy szuplex Rékától. Visszakapja Koleszki, amit ő adott, és hát fáj is neki rendesen, gondolom nem ugyanaz a szuplex kimenettele, hogy ezt Réka csinálja az ő súlyával. Júlias Javelencs. Nem is örül. Próbálja neki a szuszt kiszorítani. Hogy örül? De nem, egy cycle suplex! Láttad, hogy mosolygott Réka a menet közben azért ez? Most. És egyig jutunk. Kettőig. Nem tudom, valahogy ez a matek akkor hiányosság akkor volt az a mozdulat előtte, hogy megzavart téged is. Értem amúgy abszolút. De azt számolhatjuk egynek. Fáj az álla a Rékának. Nem megértem, megértem, azért kapott Iva Koleszkitól. Nagyon szépen sikerül spárgával elhajolni, vagy igen. Spárgástól kirúgta a lábát, igen. Igen, aztán Réka szépen lefejelte a ring szélét. Egy kicsit igen, a kettveszen kívülre menne. Közönség is megtapasztalhatja, hogy milyen az a női birkózás. Hát, ettől meghajlik a rúg is. Na, természetesen jön a testtor.
Hát gondolom, nem tudom, nem tetszik a fény, nem jó volt a hajfesték, valami. Szeged városa valószínűleg. Szeged városa, igen. Rosszul érzed magát. Na, valahogy visszatántorgunk a ringbe, mire készül Réka. Bocsánat, Iva Koleszki Rékával. Szerintem a befejező mozdulatára, Muszoltra készül. És ott is van. Egy, kettő, három! És Iva Koleszki. Egyébként magához képest meglepően tisztán megbirkózta ezt végig. Nem is értem egyébként. Nem volt annyi kis fizikos trükk. Hogy itt volt bármi kis csel, de egyébként igen. Én úgy gondolom, hogy ez a Réka előtt nagy jövő áll. Jó bemutatkozás volt mindenképpen, de valóban egy nyers erővel nem lehet messzire menni, azért itt a tapasztalatra a is. És hát igen, a piszkos sportéjokra is szükség lesz, főleg egy Iva Koleszki ellenében, aki most először mosolyog, és talán utolja. A következő mérkőzés a Passion Pro bajnoki övének első számú kihívói jogáért fog zajlani, mégpedig a Sahara homokja szabályrendszerben. Érkezzenek a résztvevők! Elkezdjük, szeretnék elmagyarázni valamit. Bőr löhött, hogy őt kellene mondanom, hogy önök is mögörcsök. De inkább mondom rendes magyarul, és akkor talán tanultak is valamit. Szóval ez egy Sahara homokja mérkőzés. Mit is jelenthet ez? Tudjátok? Nos, van egy dolog, amit én nagyon szeretek használni. A bíró nem szereti, ha használom. Ez egy nagyon finom bor a Saharában. És most legyőzhetem vele az ellenfelemet, képzeljétek el. Na, igazából minden más normális, és az ellenfelem pedig nem fog győzni. Thank you.
Sziasztok, hogy mind a ketten itt vagytok. Kaptam a műsor szervezőitől egy fontos információt. Mégpedig, hogyha Zafárnak legális a Szahara homokja, akkor Mavericknek ezen a mérkőzésen minden legális. Én csak átadom. Na és elérkeztünk a gálánk első, nevezzük kiemelt mérkőzésének, hiszen az első számú kihívó jogáért fog megküzdeni Zafar Amin és Maverick. És hát, hogy előbb hallottuk, van egy kis extra fűszerezés ennek az összecsapásnak, nem csak a kihívó jogáért, hanem megtudhattuk, hogy Zafar Amin használhatja a Szahara homokját, cserébe Mavericknek meg mindent szabad, azért minden ezt egy kicsit fordítsuk le magyarra. Így van, én úgy tudom, hogy a social médiában Zafar Amin eléggé spamelte azt, hogy ő szeretné a Szahara homokját használni, és ezáltal a Passion Pro vezetősége megelégelte ezt, és látszik, Maverick zöld utat kapott, ha értitek. Szó szerint. Úgyhogy Zafar kezet akar fogni. Aki ismeri a birkózást, azt tudhatja, hogy ez sosem jelenti. Nem hiszem, hogy ez így fog történni, de csak hoppá. Igen, ugye nagyon vigyázni kell, tehát Szahara homokját használva, és ötön neki esett Mavericknek. Zafar Amin, tehát az neki egy nagyon nagy előny, hogyha bevetheti a saját kis képességét. Amire meg oda kell figyelni, hogy a Maverick meg szépen készült egy kis kígyóméreggel, vagy igen, hüllőméreggel, és hát... Igen. Vagy nem tudom, minek nevezzem ezt a történetet. Én ezt inkább nem nevezném semminek, de igen, azért azt hozzá kell tenni, hogy ugye így Mavericknek minden szabad, tehát akárha akarja... Célkarfeszítés, akarja a harmadik sorból Marika Mint is hozzávághatja Zafarhoz, az sem ér diszkvalifikációt. Ennek mondjuk Mónika néni kevésbé örülne. Én viszont nagyon egyébként, úgyhogy már megkérdeztétek. De igen, egyéb gonosz dolgok is ott vannak Maverick tarsójába, mint például ez a óriási rávetődés. És az első kísérlet. Ezt mindenképpen érdemes elmondani, hogy Zafar Amin másodszor fut neki az első számú kihívói jogáért, hiszen a Passion Pro 7-es gáláján éppen Senza Volto ellenében maradt alul, épp hogy csak. Igen, és közben a Szahara homokját már készít is elő. Ebből már végül is lehet Maverick. Nagyon szépen hajol el a hüllő. Éppen. Aha, és Maverick is készült a köpetre. A grid műszre. Jól belefogva a szája. Egy jó kis páros térdes ott a ring szélén. Szóval épp, hogy lemaradt a bajnoki övről Zafar Amin, aki... Közben be akarja fejezni már egyből a mérkőzést, de nem? Egy, kettő, nincs meg. Aki ugye most azt hiszem dupla erővel fut neki ennek az összecsapásnak, hiszen ő nem akar lemaradni a második esélyéről. Ugyan, én nagyon bajnok szeretne lenni. És hát ugye Maverick meg hát pont az a figura, aki meg már szinte mindenkivel is birkózott. Így van. De hát... nem vitte sokra eddig, hogy így finoman fogalmazom. Ez lehet a kiugró mérkőzése? Hát figyelj, ha azt nézzük, hogy ha ezt a meccset megnyeri, akkor a ma este megkoronázott Passion Pro bajnokával birkózhat a következő show-n bajnoki címért, akkor én úgy gondolom, hogy ez a lehető legjobb esély jelenleg Mavericknek a Passion Pro-ban az, hogy felemelkedjen a csúcsra. De hát ehhez pedig van egy Zafar Aminnak itt. Akit nem kell bemutatni, az undorító módszerei. Egy csap. Vele együtt. Igen, ezt akartam mondani, hogy na ő a másik, hogyha már itt Ivakolaszki után vagyunk, akinek nem kell a szomszédba menni egy-két piszkos trükkért. Jó, ez két nagyon, nagyon gonosz és csúnya ember, úgyhogy igazából... Ez egyik nem is ember, bár ki tudja, ember. Mármint, hogy Ivakolaszkira is. Ja, bocsánat! Hát igen, kedves hölgy, nevezzük így, mielőtt megsértődne rám, és megtalálna a gála után. Kirugat szerintem egyébként, úgyhogy hát, szerintem ő egyedül is elintézne, úgyhogy nem szeretnék vele újat húzni. Maverickre gondoltam természetesen. Na nézzük! Egy kék ember, kis penderítű Zafart a ringből. Na mire igen? Készül? Egy dive, egy kis okosba. Közönségnek a imádatát azt élvezi, ahogy látom. Hát, kéri, hogy szeressék. Meg is kapja, Double X-Handle, óriási. Hát annyira nem adotta meg Zafar, aki egy akkora könyököst vágott le neki. Nem tudja nagyjából, hol van ebbe most Maverick. Ilyen azért, hogyha erőről van szó, teljesen más
kávéház a két figura. Zafar Amin a maga 100 pluszos súlyával és hatalmas erejével. Közben a közönségbe mentünk bele, ugye még egy óriási csop. Ugye, mint említettük, Mavericknek minden szabad. Úgyhogy úgyhogy nem érhet véget kiszámolással a mérkőzés. És ha ők akarják, akár este, másnap este 6-ig is ott berekedhetnek a közönség soraiban. Aminek egyébként a közönség nagyon örül, már aki szeretné, hogy egy, ahogy igen, említettem, egy mázsás Zafar Amin ráessen éppen, miközben nézi a gálát. Miközben Zafar menekül vissza a... Mi? Na? Ez egy staffos. Ez egy energiaital. Igen. Mit fog csinálni ezzel Maverick? Nem tudom, hogy az energiaital. Egy kis dopping? Zöld köpet és az energiaital egyesül, akkor... Nem, most a... Oda kulintott egyet Zafar Aminnak, aki... Most az energia... Itt a doboza és Zafar Amin. Így van, még egyszer egy sat, és még egyszer! Zafar Amin mindjárt összeesik egyébként. Igen, ez nagy fordulata. Kettőjük összecsapásában, most kicsit sokat igen, kicsit világtalanul nézelődik balra-jobbra. Nem láttuk még ilyennek Zafán. Azért ő ennél sokkal határozottabb szokott. Bele is hívott Maverick abba az energiát? Igen, beleívott. Ó. Oh. Mondom, doping volt. Ezt majd akkor megpisültetjük. Egy, kettő. Kettő fél, hát... Elég határeset épp volt. Épp hogy ki tudott rúgni Zafar Amin. Igen, rég volt ilyen szorult helyzetben, még szerintem Senza Boltó ellen se volt ennyire. Csak a legvégén, mikor így van, így van, így van, így van. A történetet. Hát azon egyelőre nem meglepetés. Igen. Azért ez a energiaitalos doboz csapás, úgy látom, hogy meghozta a hatását. Ez egy új technika, az energiaital doboz csapás. És már megint a közönséget használják. Szegény fiatal ember, vigyék már onnan. Na, nagyon szépen visszatámadt. Akkor megint. Ó, na most újra megkapja. És aha, szépen aha. Lefogják. És részt vesz a showban. Mekkora? Á, iskoláját. Szól a vuvuzella. Dél-Afrikát megint meg úgy, hogy ezt a hangulat van Szegeden. Kedves nézőt, aki elég jól kivette a részét, így és van, ezt az 5 perc hírnevet a showból. Szép munka. Hát erre nem számított szerintem Zafar. Meg szerintem a srác sem, amikor ilyet nem. Váltott erre a műsorra. Nem. Egy ilyen kellemes férfi szervics az. Bárpedig ugye interaktív lehet. Műsorról beszélünk, úgyhogy bármi. És hát itt most mindent lehet. Így van. Nem kikerüli. Még egyszer kikerüli. Még egyszer! És egy dropkick! Hát ez az energiaital nagyon jó tett a hüllőnek. Igen, felpörgött a srác egyébként. A srác, hát a lény igazából. Nehogy szívrohamot kapjon itt. 200-as pulzussal éppen, szerintem, ahogy látjuk. Szerintem neki egy energiaital nem megsapottja. És egy Zafar? Hát, ahogy látom, az sem jelenleg. Na de most visszavághat. Aha. De nem. Backbreaker. És egy facebuster. És egy újabb kísérlet. Egy, kettő. Nincs meg. Majdnem leért ez a kész harmadszorra is. Maverick nem érti. Hát ebből azért nem szoktak kijönni. Ez is Zafar rutinját, illetve álló képességét. Igen, azért Zafar is mutatja. Már 10 plusz éve benne van a szakmában. Hát ő is rengeteg mindent megnyert, amit lehetett. Itt is, máshol is. Illetve hát ugye itt ez maradt ki neki, ez a, az öv. És egy gyönyörű German suplex. Na ezzel talán visszajön a mérkőzésbe. És megint nyúl a homokért. És előkerült a kis zacskó. Igen, érdekelne, hogy ezt mindig kirepül érte egyébként szerintem így Afrikába, vagy egyszerre be az egy szerintem nagyon mennyiség. Van ember. Igen? Van ember. Hogy van egy tevője. Van. Idomította. Aha. Apá, ki is repült a Sahara homokja. Igen, Maverick ezt nem hagyja. Na és Maverick, most fedezi aha, fel. Ez egy új helyzet egyébként. Tud-e valamit Zafar vele kezdeni? Hát elnézve szerintem max csak bevenni a szájába és kiköpni. De... De hát ez ugyanáll nem azért. Tudom, nem tudom, és ott a Zafar finishere. Egy, kettő, és nincs meg. Kettő fél ez is, nagyon közel jártunk. Zafar már a bajnoki meccsben látta magát egy pillanatra szerintem, és megmondom, hogy én is ott láttam őt. Igen, ezt ne felejtsük el, továbbra is az első számú kívó jogáért megy az az összecsapás, ami pedig láthatjuk majd este, hogy a Triple Threat meccsből kijön ki győztesen, úgyhogy vele igen. Lehet majd megküzdeni.
A Maverick nagyon emereszti azt a zacskót. És abban homok van, azért ezt tisztázzuk. Így van, így van. Értékes szahara homok, ami nagyon tud csípni, hogyha a szembe kerül. Van vele tapasztalaton? Nem, még nincs, hála jó Istennek, de... Még nincs. Remélhető, hogy nem is lesz. Na? És széttépték! Oh! Hát uraim, milyen magatartás ez? És egy double clothesline. Most talán kevésbé tett jót Mavericknek, hiszen most teljesen beterítette őt a homok. És ott van még. És van még! Egy... Van tényleg még! Mennyit hoz az ember? Külön zsákot kell becsekkolni a reptéren. Igen. Fölad 20 kiló szahara. Ezt magyarázom, hogy check-innél. Ilyen forármok. Oda sokasága. Vissza. Igen. Nagyon nem kottyan meg Zafárnak. Hát ugye nagyobb test ilyenkor. Ez előny tud lenni. Aha, gyönyörű ni. Zafár ki is ájult. Maverick készül használni a köteleket. És ott a Sahara homokja! Ott van a Sahara homokja! És készülhet a Pallet Driver-re! Na hát akkor azt hiszem ez lesz a vége. 1, 2, 3 És így is lett a vége. A legjobb pillanatban sikerült bevetni a titkos fegyverét Zafaraminak, aki elnyerte az első számú kihívói díjat, és Maverick ugyan hajszálnyira volt, vagy egy pikkelynyire volt a első számú kihívói jogáért, de sajnos újfent tanul maradt, úgyhogy megint valami másik titot kell találni, ahogy... Megint nem jött össze. Van, nagyon-nagyon nincs rendben valami a mojójával. Viszont amire vágyott Zafar, az összejött második alkalommal, megküzdett majd a bajnokkal. Hát aki nem tudjuk, ki lesz. Nem tudjuk, ki lesz, de azért láthatjuk, hogy ezt a féregséget Zafar nem most csinálja először. Tehát elég rutinusan is jól alkalmazta, amikor kellett. És hát cáfoljatok rám, de szerintem most jobban megűzött, mint Sanja Volta ellen. Annak ellenére, hogy ott kitakott. Ez azért ez egy kicsit neccesebb. És ez a mikrofon kell. Ez is megvolt. Ki megy Balatonra. Ki lesz a következő Passion Pro bajnok. Na, annyira könnyű volt ez a mérkőzés, hogy meg sem izzadtam. Plusz... Maverick. Összevizetett Maverick. Fú, na! Vagy legszívesebb igazából közölt is valakit földbe döngölni. Meg téged kísérlek. De egyébként nem várok tőletek sokat, hiszen mit termelt ki Szeged az utóbbi években? Saját pankrátort? Alig ha. Tudjuk, hogy ez a bizonyos szalámi recept is lopott, nem szegedi. A kézi labdáról már nincs beszéljek! De, na... Igen, van valaki paprika, csak egy szeretne vele most kiállni. Te? Nem? Te? Te se? Te kézi labdáznál? Álljon föl! Valaki, na! Valaki, te üljél le, te is üljél le, te túl öreg vagy. De mi? Te, aki engem előbb lefogtál, szeretnél venést kapni? Gyere ide, hol vagy? Megkérdezhetem, hogy hogy hívnak? Bazi! És honnan jöttél, Bazi? A Napfény városából, Szegedről! És tényleg komolyan gondolod, hogy ki állsz Zafar Amin ellen? Na hát váratlan fordulat történt a történetben, hiszen pont arról beszéltünk, hogy Zafar Amin elfáradt, majd aztán épp rommá gyalázta Szegedet és összes szépségét, látványosságát.
majd kihívott valakit a közönségből, és Nóném Bazsi beérkezett. Igen, itt van egy Bazsi nevezetű. Az előbb a közönségben láthattuk ezt a jó legényt egyébként, amit lefogt az Afaramint. Az első kísérletet túlélte. Igen, ugye a kettőjüknek van egy kis közös múltjuk itt az elmúlt 5 percben, igen, ahogy mondtad, ő fogta le a ring szélén. Igen, nem igazán értem, hogy mi történik egyébként jelenleg. Nem tudom, mert... hogy... Bazsi azt mondta, hogy ő nagyon bátor, nagyon kiáll, ennek ellenére házhoz jött a pofonért. Igen, Zafár végre megnyerte egy mérkőzést, aztán akkor lett az, hogy egyből bárkit kihívna. Hát... nem tudom, hogy jól járt-e Bazsival. Nem. Szerinted lehet keresni valamit? Hát mozog? Tehát, hogy azt láthatjuk egyébként, hogy mozog valamit, de hogy valószínűleg kézilabdázik, ha már Szegedi? Na, hát most egy sok kísérleterről szépen elhajolt, aztán sikerül meglepnie a ringsarkán Zafaramint. És kéri. Mert lehet volt hasonlóban része, mert azért nem mozog rosszul. Nem tudom, én éppen konferáltam volna fel a következő összecsapásunkat, amikor a semmiből jött ez. Úgyhogy nem tudom, ez most éppen ilyen váratlanul ért mindannyiunkat is, de hát nem meglepő, hiszen a hetes gálán is egyszer csak valaki beugrott a nézők közül. Azért ebből ne legyen rendszer, tehát hogyha eljöttek a következő súlyra, ne ugorjatok be a ringbe, csak úgy, de igen egyébként... Most nagyon érdekes dolgok történnek, igazából nem is tudok mondani rá, mert... Nem igazán értem, mi történik. Igen, tehát hogy volt, nem tudom, most éppen iUltra veri Bazsit, de nem. Jön a meglepetés. Ajaj. És ott a Green Beast! Ott a Green Beast és a Lariat! Ott a Lariat! Na, sikerül? 1, 2, 3, mi van? Ez számít? Mi van? Micsoda? Maverick a semmiből bevetette saját. A petét vagy fegyverét ebben vagy... Ebben nem mennék bele, de én nem tudom, hogy ez micsoda, ami elterelte Zafaramin figyelmét, aminek köszönhetően egy Lariat után... Igen. Egy Lariat után Bazsi a tömegből lekapottatta Zafaramint, aki épp most nyerte meg az első számú kívói díjat, akkor most át kéne adnunk Bazsinak? Én azt tudom, hogy Bazsi most akkor van rá, egyébként, vagy most ő akkor így mi lett? Mert legyőzte az első számú kihívónkat. Ez egy nagyon új helyzet, én úgy gondolom, de... Figyelj azok után, hogy Metehán hogy érkezhetett be legutóbb ebbe a történetbe, nem lepődik meg, hogyha Bazsi itt a semmiből, de aztán lehet, hogy csak ez egy szegedi kitérő volt. Meglátjuk, hogy mi lesz Bazsi sorsa a Passion Pro-ban. Normál szabályrendszerben zajlik. Érkezzenek a részvevők! Érkezik a minden először 84 kg-os testsúlyú. Elmondása szerint egy sokkal jobb helyről, mint ez. A keresztapa Corey McRae! If you are not my lethal, get the fuck out of town for me when your man underground. How I came out for you, try to stop me, let it hang out, let it bang, let it rain out. Yo soy el Dios, you are Dios. I am the God, chopped up on a Tuesday. While the club going up on Tuesday, this is doomsday. I can have Guadalupe come through and knock down a truck by the toupee. Now look at his brains on the sidewalk, tucked in 38 and jump on my sidewalk. I'm running, shit.
shotgun money up on drugs. I am me, walking through sitting along with the blood red truck. Take us on and you know when I show up, it's a squad killer, kill a squad killer, hit a squad killer. Then I put up, let it bark on it. 106 shots, bark on it. Ellenfele pedig egyenesen Japánból 105 kg-os testsúlyos a 2023-as Facebook karát győztese Figueiro Iria! Itt kiheverve az előző küzdelem váratlan fordulatait, és hát nem tudom, mi lesz ebből a kis semmiből előrukkolt Bazsi féle győzelemmel. Megyünk tovább, hiszen nemzetközi vizekre elvezünk. Az első olyan összecsapásunk lesz, hogy nincs magyar résztvevő a kis küzdelemben. Régi motorosunk Cory McRae, aki tényleg az első pillanattól kezdve a Passion Pro gálák résztvevője, csap össze a debütáló, Magyarországon debütáló Shigeiro Irivel, aki egy japán harcos, aki így most van először itt, ugye van. Egyáltalán Európában? Nem Európában, igazából ez egy Anglia kontra japán összecsapás, ahol nézzük. Shigeiro Iri nem először van Európában, olyannyira nem, hogy ő a WXW német szervezetnek a főbajnoka. Ó, úgy, hát akkor ő, igazán. Ő, igen, és annyi érdekesség lehet még, hogy Shigeiro Iri egyébként a leges-legelső Passion Show-n ott lett volna. Ugye, ami sajnálatos körülmények között végül elmaradt. Tehát, hogy ő már lett volna itt, viszont most már ennyi idő után végre összejött az, hogy láthatjuk ezt az aranyembert itt, a Passion Pro kötelei között. Igen, nem láthattunk még japán birkózót Magyarországon, nem láthattuk még Shigeiro Irit sem Magyarországon, úgyhogy végre eljött a pillanat, és hát... Na, közben megállítják őket, adásbírónak nem tetszett ez a nyitány. Szóval nincs is jobb párosítás, mint Cory McRae, aki viszont meg tényleg a kezdetektől fogva itt van. Ismerjük, látjuk, birkózó, semmi más. Tudjuk, így van, tudjuk a stílusát, tudjuk neki is a trükkjét. Ugye ez azért lehet érdekes, mert Corynak ott van ez a kis kickboxos MMA stílus, amit említettél, és hát a birkó fanoknak úgy gondolom nem kell bemutatni a japán stílust, tehát itt egy elég fizikális verekedésre számíthatunk, és szerintem tényleg itt lehet kimondani először azt, hogy verekedésre számíthatunk. Ahogy látom, most éppen itt felmérik egymást, Cory McRae próbálja kimozdítani egyensúlyából a Shigeirot. Tehát ő ez egy masszív hát ember, elmondhatjuk azt. És mint Zafarán. Azért most lement lábra. A taktika, ugye? A taktika csak így tudja. Kicsit térdre is. Úgyhogy nem erre számított a japán. Közben Iri. Küzdönk. Óriási tempóval. Azért egy nagyon masszív emberről beszélünk, aki nagyon könnyen tud. Volt egy ilyen film, hogy akit bulldozernek hívtak? Én ehhez nagyon fiatal vagyok szerintem még, de... Hát egy Bud Spencer film volt, de... Akkor pláne. Az, hogy ez fiatal vagy. Na, hát aki a manga verzióját akarja látni, kérje meg Shigeirot, hogy játssza el azt a történetet. Szerintem tökéletesen állna neki a szerep. Egyébként mire számíthatunk tőle? Japán az úriember, küzdő, birkózó, talán szumos múltal, talán egy kicsit... Így van, ugye a japán stílus azért ez mindent egybefoglal. Egy elég hard hitting, kemény stílus képvisel ő is.
Hol és hát ezért használja is a testsúlyát, mint ahogy láthatjuk most is. Szóval én úgy gondolom, hogy Shigehiro egy nagyon komplex fejelések bírkúzó. Egymás után, miközben be van fogva szépen Colin McRae nyaka, és egyelőre nagyon nem találja magát. Yeah. Nem, egy headbutt. Ilyet is ritkán látunk egyébként. Használja mindent, amit csak tud. Tehát nincs rendbe Colin McRae feje. Igen, és ugye a Shigehiro Uri azért körbebirkózta az egész világot gyakorlatilag. Japántól kezdve Amerikán át, ugye Európán át. Úgyhogy egy elősugat látott, tapasztalt. Berenyúl a fejébe Colin McRae. Így van, talán mintha a szemét kicsit meg. Hát ő is a piszkos trükkökről. Érezte is a pillanat. Super King! Ilyen lábsöprés után fogadtam, minden oké ott? Gyorsan csekkoljuk. Nagyon örül neki. Ne itt hagyja már az úrafogát Szegeden. Kis gatyaigazítás. Bármennyire jó fogorvosok is vannak Szegeden. Igen, az kiderült, hogy birkózók már vannak. Így van. Semmiből. De reméljük fogorvosra nem lesz szükség. Ni. Pont elég volt az, hogy idő közönség soraiba kerüljön. Dive-olni fog? Fog neki? Ja. Közben egy nemzetközi jelzéssel mutatja a közönségnek. Igen, a pezsgőt így szokták szétkocsolni. Így van. Úgyhogy egy show műsor csinál, ő övé a ring, de hát hátra egy talpas. Így van, most elkezdi szerintem szisztematikusan aprítani Irit. Most kicsit meg tudta fogni, ilyenkor kell ezt bedarál. Hát amiben nagyon jó, hogy említettük ezt a kickboxos elemást múlthat nála, itt most azt hiszem az összes rugó technikát beveti Colin McRae. Láthatjuk, cipő sincs rajta, tehát minden adott ahhoz, hogy használja a lábát ütni. És hát addig jön, ameddig kicsit el... addig jön, ameddig kicsit el van szédülve Shigehiro Uri, mert hát aztán amikor magára talál ez a bulldozer ember, igen, akkor nem lesz sok nincs lehetősége. Nincs sok menekvés, nincs sok lehetőség, ahogy mondod. Még egy! Egy melles. De azért kéri. Igen, szerintem valamilyen szerintem saját magát húzza fel ezekkel. Igen, egy picit fáj, de annyira nem néz ki rosszul a japánunk. Egy kis fejfogás. Na, ebből forgatja le. Még egy rugás? Ajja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 jj
menekül, és ül a ring közepén. Hát próbál, igen, próbál menekülni. Colin McRae viszont minden megpróbál megtenni, egy kicsit ő se érti, hogy ez miért nem elég. Igen, ott ez egy karfeszítés. Kordában tartja jelenleg a mérkőzés, és próbálja feladásra kényszeríteni. Hát nagyon meglepődnék, hogyha lenne bármi is. Azért az kellemetlen. Submission trigger haját is, a haját is bántja. András bíró, kérem, lépjen közbe, köszönöm. Igen, András bíró is szükség lesz. Kiváló munkát végez, emeljék meg a fizetését. Még egy karfeszítés, most új törésre készül. Ó, még egy nemzetközi jelzés. Igen. Szereti ezt mással is megmutatni, nem csak saját magával, de hát ebből a feszült helyzetből, vagy feszített helyzetből valahogy jön, ki kéne jönnie. És jönni is fog én szerintem. És a japán őserő! Ezzel nem tud mit csinálni Colin McRae, ezért belenyúl még egyszer a szemébe, egy könnyökös a hátba. Hopp, és egy choke kísérlet. Nem tudom, sikerült átfogni a teljesen? Nem, sikerült. Azért oda nagyon oda kell készülni ez a hátsó folytás. Azt hogy a mindenit! Na és megjött a japán erő. Hát konkrétan majdnem kirepítette a ringből. Igen, egy óriási röksit kapott, úgyhogy... És... Na nézzük! Ezek most... Az ő percei lehetnek. Blokk, egy blokk, punch. Egy könyökös. Bele a turnbuckle-be. Na most és akkor most jön, visszafizet kettő. Minden csekket. Jelzi a közösségnek, hogy menjenek arrébb. Mi? Ez mi lesz? Ura. Szegediek, meneküljetek, mert ebből bármi lehet. Na messziről. Atya úristen! Jézus Mária! Egészen a második sorig repítette Colin McRae-t. Én a japán gyorsanat megjött egyébként. A Shinkansen, azt így hívják. Megleptél egyébként most. Látod? Én nem ezzel a japán gyorsanatra érkeztem Szegedre, azt azért le kell szögeznem, de szép. És kicsit kis tánc, kis futás, minden. Igen, de meglepően fürge egyébként a testalkatához képest. Igen. Na, szegény Colin McRae.
Bocsánat, Colin McRae egy nagyon autóversenyző volt. Szegény András Bíró is fogja a fejét. Kettő. Hát én sokat nem jósolok itt Colin McRae-nek. Már kezd rezegni a léc. Ahogy a beszédem is bedologott. Így van, megértem. Hát olyan képsorokat láttunk ezelőtt, hogy teljesen egyértelmű. Elképesztő tényleg, amit itt Shigeiro Iri művel. Igen, és nem csodálom, hogy őt szeretik Európa szerte. Igen, ezt akartam mondani, hogy hiába van most először Magyarországon, de imádják őt, ahogy hallom. Egy superkick Tarkóra? És? Dragon suplex. Hát ez nem tett jót még neki sem. Egy, kettő. Viszonylag gyorsan menekül belőle egyelőre. Na visszateszi. Már csak egy. Én kezdi visszajárni az erét, hiába ejtették nyakra 13 másodperccel ezelőtt. Van nyaka? azért a könnyökös oda fejre, hát most egy kicsit az ő újabb karfeszítés. Ebből megyünk tovább, de... Irish Reverse. Szépen kikerülték egymást, és... Forearm. Nem. Igen, itt most... Egyelőre mind a ketten. Technikák össze-vissza. Menekültek. Szépen térdre. Kézre. És hogy azt kiemeli onnan? Itt. Azért mekkora erő van Colin McRae-be is. Csak kettő. Egyelőre menekül Shigeiro-ra ezektől a... Igen, deadlift-be kiemelni Shigeiro-t, azért azt mondom, hogy szép volt haver. Igen, még ha messzire nem is jutott vele. Igen, igazából fejrejtettem, úgyhogy valószínűleg ez volt a terve. Az a durva, hogy negyedik, ötödik ilyen kísérlete már Colin McRae-nek, és egyelőre valahogy nem sikerül teljesen. Igen, szerintem... Na, ebből sikerül kiemelni? Nem. Ő sem találkozott sok japánnal, még egy nincs sok tapasztalata. Egy kis puhítás, hogy sikerüljön, de nem megy, nem összeszedi. Karfeszítés. Azt a mindenit! Micsoda technika! Hát ezt a japán küzdősokat kiskolákból szedhette össze. És megpörgeti. Nem. Csak bemutatta, hogy ezt is meg tudja csinálni. Aztán csak simán levágja a földhöz. Colin McRae. Egy kis showreel volt, showkész. És megy a harmadik kötélre. Nem sok repülő japánt láttam még. Ez most változhat. Hát ez a test ráadásig, ott vége. Hát azt hiszem itt tört ketté Colin McRae. Lehet, hogy a karrierje is. Egy, kettő, nincs meg! Majdnem. Ez csoda, hogy túlélte. Az lehetett a probléma, hogy Iri elég sokat várt a tuskísérlettel, én úgy gondolom. Szerintem őt is meglepte, hogy sikerült ezt beadni. Na de most nézzük ez azt az egy a jobb kart. Miatt nézzük azt a jobb kart. Egy forgó, köríves rugás. Egy, kettő, nincs meg. Fogja is a fejét, nagyon... Nagyon sokat szóra nem jön össze. Pedig Colin McRae tényleg mindent megtett azért. Nem volt három. Igen, Irit azért más fából faragták. Na, jönnek a pofonok. Igazából nem tudom, hogy mit lehet tenni ezután. Ugye egy teljes mount pozícióban, ha már MMA-zott az úriember, bár ezt nem használta ki egyelőre. De most ő is megy. Második, harmadik! Gyönyörű bosszot lett volna! Ha nem forog ki belőle, Shigeiro. Slariato! Egy, kettő, három! Hát ebből már esélytelen volt kijönni. És megvan a mérkőzés Irinek. Hát én úgy gondolom, hogy ez egy nagyon szép bemutatkozás volt Magyarország, hogy ez is csak az, hogy szeretnek már. Volt egy két ember, aki annyira nem kedvelt őt. Én úgy gondolom, hogy a szkeptikusokat is meggyőzte Iri ezután a mérkőzés után, hogy ő az. Hát nem sokat láthat az ember ilyen stílusú birkózót. Shigeiro Iri elhozta nekünk a japán birkózás varázsát, szellemét, és a veterán Colin McRae-t le tudta győzni ezen az összecsapáson. Aki látott már szebb napokat is.
Csobbanj velünk a következő műsorunkon, hiszen újra díjbirkózás és pankráció Balatonszárszón. Látványos küzdelmek, dráma és humor augusztus 19-én Európa legjobb díjbirkózóival a partifészekben, közvetlen a Balaton partján. Jegyek kaphatók a www.pizza.hu/Balaton oldalon és a helyszínen. Hamarosan kezdődik az este főmérkőzése, ahol megkoronázzuk a Passion Pro első bajnokát. Azonban előtte van még két darab mérkőzés, szerintem most sem fogunk unatkozni. Készen álltok? Igen! Akkor kezdődjön a második felvonás. A következő mérkőzés normál szabályrendszerben zajlik. Érkezzenek a résztvevők! És haladunk is tovább a gálával, lényegében elérkezünk a második részéhez, a Passion Pro 8-on egyre közelebb kerülünk ahhoz a 6 meccses őrülethez, illetve az első bajnoki címmérkőzéshez, de előtte azért mindenképpen érdemes megállnunk a két küzdőnk itt előtt. Ayle Blank és Szabó Tamás küzd. Mindjárt egy másodpercen belül meg van, két rettenetesen különböző stílus találkozik. Ugye Ayle Blank, aki a magasröptű francia sas, kontra Szabó Tamás, aki a veterán legjobb képű simple guy, úgy gondolom Magyarországon. Ő nem szeret itt repkedni, mert itt tudom én, őt mi szeret, aztán győzni. Igen, ez azért ez elég egyszerű volt, rögtön egy feszítéssel kezd. A francia sasunk. Ebből kell menekülni a Szabó Tamásnak. De hát, ahogy láthattuk ezt például az előző gálán, mert ugye Passion Pro 7-en mutatkozott be Ayle Blank, vagy Blan, nem tudom, a francia, sose volt erősségem a francia. Nem baj, legalább kiegészítjük egymást. Igen. Neked a matek, nekem a francia gyenge. És akkor ebből nem tudom, tudunk építkezni. Hát, ezt is, igen, azt is. Bemutatja gyorsan Blank, vagy...
Igen, ő fent, helyzet? Ő fent érzi jól magát. Tamás földön akarja tartani a dolgokat. Földön játszál. Földön emlékeim játszál. Szerint akkor ment neki, amikor tényleg kötéről kötére, levegőből levegőbe tudott repkedni a... Igen, most Tamás nyilván kérje. Az arany sasunk, Tamás meg nem szeretett. Hát ő kérje a megbocsátást. Ő nem akar itt, nem akar agresszívoskodni. De hát birkozni kéne, nem? Hát figyelj, azért... meglátjuk, lehet, hogy te a délutánba fog torkolni. Nézd meg, de... Jaj. Ott a jobbos pofon. Készfogás, pofon. Ajaj, elkapja, sikerült elkapja. Elkapni. Ó, jött vissza a balot. És egy óriási csop. Na, elkapja most Tamás, elkapja. Lábát. Sikerül elhúgrani a lábsöpéséről, de a fejlődés betalál. Így van. Betalál. Ilyen a közönségét jobban kedveli, mint Tamást. Ez stílusából is adódható. Láttad a ketrec közepéből, vagy a ring közepéből ugrott neki. Az Ego Blanc sem most először van Magyarországon. De már tudnak hozzá kötődni az emberek. Hoppá, nincs meg. A rutin róka ki tudja emelni. De sikerült felmászni oda. Egyelőre mind a ketten menekülnek. Na de most viszont! Gyönyörű. Hát, ehhez a látványos megmozdulásokhoz szokhatunk hozzá. Van. Na? Óriási balos löket a hátra. Erre készült a közönség. A levegő nagyon könnyen be tud szorulni, és nem lesz kellemes. És a gyönyörű Midair dropkick a levegőben kapta el. De be jobban jön ki Szabó Tamás. Így van, úgymond Ego Blanc területére tudott fel. Hát itt minden férfi. Egy óriási csap! Összeszorította éppen a nadrágját, aztán igen, a csapot kellett túlélni. Ugye nem tudom, melyik fájhatott jobban, de most azért ezt el kell viselni. Megint férfiként kell elviselni előtt. Ezt most. Megint a közönség előtt vagyunk, még egy csop. Óriási overhead choppal jön Tamás. Vissza pörgeti a ringbe a francia sasunkat, és szépen ez tomb, ez tomb. Aztán szépen rá is áll. Ja, Tamás próbálja, mint láthatjuk, a földön tartani. Nem akarja, hogy repkedjen itt a Blanc. Ő földön szeretné tartani, így szeretné győzni. Nagyon más lehetősége nem is lesz egyébként, hiszen a levegőben úr igóban. Így van. És nem a levegőben lehet megnyerni a mérkőzés, hanem a talajon, ugye, úgyhogy ring talaján. Igen, azért röptébetus kísérletet még nem láttam. nagyon gratulálnék valakinek, aki ezt meg tudja oldani. Egy szép könyökös. Ha? Be is forgatja szépen. Aj! Vintage szab. Hát ez nem éppen a legszebb és legkellemesebb. Én is egy legdrop. Old school taktikákkal. Első kísérlet. Old school taktikákkal dolgozik Tamás. Ez neki bejött az évek során. Na, és akkor az első hátsó folytásunk ezen az összecsapáson. De nincsen bent rendesen a kéz. Na, ott egy picit jobban sikerül ráfogni. Igen. Sikerül ebből kiforogni. Nincs jól benne az a kéz ott az áll alatt. Egy gyomros. Kés tud jönni. Kiemeli talán. Ajajajaj, és visszakapja. Hát ez kellemetlen lehet. Nem tudom, hogy Tamásnak van-e már családja, de hogyha nem, akkor most baj lesz. Ott az a tenyér. Nem. És egy dropkick. Fejre, sokat szóra. Dropkick. Tamás a közönségbe kényszerül, akarva akaratlanul. Na, mire készül? Ego Blanc? Természetesen nem. A fellegekben. Nem. Tamás nem kér ezekben az ilyen repkedős dolgokból. Gyorsan le is rántotta, mielőtt a harmadik kötére mászhatott volna. Igen, az Ego Blanc-tól már többször láttuk azt, hogy ilyenkor ő kiugrik, és akkor... Igen, át tudja repülni az egész csarnokot, ezt láthattuk már. Igen. Budapesten is tőle. Aha. Na, bőfúztom. Nem rossz. Majdnem, elég kettő. Közel voltunk. Tamás nem érti, méltatlankodik. Kettőig is el tud számolni. Még egy legdrop. Még egy. És ez a második legdrop, ha már a kettes számról beszélünk. Eltöri a csőrét? Karfeszítés. Úrfent feladásra akarja kényszeríteni. Igen, submission nagyon rég láttunk. Próbálja már. Aprítani, próbálja lassítani a meccset. Igen, egy szépen tudatosan dolgozik, én úgy látom. Igen, de itt sincs bent teljesen rendesen ez a folytás. Kicsit mögé kéne nyúlnia, meg jobban hátrahúzni azt a kar, de így is nagyon kellemetlen. Így van. Jönnek azért is ott a könyökösök gyomorra. Russian leg sweep. De megint Tamás van fölényben.
Azért ebből nagyon és jól most lehet dolgozni. Újra továbbra sikerült. Is. Továbbra is a folytás. Nem, kicsúszott ez a könyök onnan. Igen, hogy az izzadság meg ilyenek nem segítenek egy ilyen forró nyári napon. Na, ebből sikerül visszatámadni a Eagle Blondnak. Most egy kicsit összeszedhetik mindketten magukat. Aha! Tamás szaladt most bele nagyon. Igen. Szépen elrepül, elugrik előre. Gyönyörű crossbody, gyönyörű! Ahogy ezt várhattuk, szépen magasan körbe repült a Szabó Tamás, de valahogy ez nem tett jót neki. Én azt hittem, ebből jobban jön ki. Igen, hát megfigyeljük, azért 5 percig ő aprítva volt szépen szisztematikusan. Azért most innen vissza kell tudni jönni, ahhoz sok sikert kívánok. Egy karfeszítés, forgatják! Gyönyörű ez Iguri a tarkóra. Nagyon látványos ezek a repülőrugások. Na most Szabó Tamás kap igen, hideget, meleget. Menne a pinforra, tus kísérletre, de ugye Tamás kigurul a ringből. A ringen kívül pedig ebben a mérkőzés típusban nem tudsz pinfort alkalmazni. És rá is kell számolni, hogy visszajön a ringbe, de... És most újra megpróbálja. Na, harmadik köt... Nem, másodikról... És most meg a gyönyörű monszolt! Na, most ilyen, Tamás amikor repül a sas, ilyen, amikor a fellegeből van Eagle Blond, ez az ő területe, ez az ő pályája. Ezt akart elkerülni Szabó Tamás. De hát kénytelen visszamenni. Igen, a meccs közepe felé ugyanezt a mozdulatot be akarta adni. Ott még sikerült megakadályozni. Óriási inni a tarkó és a igen, egy hát közepére. Egy repülő térdes. Na? Közben a maszkját, mintha húzná, aha. Piszkos eszközökhöz folyamodik. És megint. Nem tudom, hogy Laura Bíró ez ellen tesz-e valamit. Nagyon semmit. Igen, lábbal egyelőre. Egy óriási csop. Egy jobbos, balos. És ott voltak előtte dolgok, igen, így van. Ezt akartam mondani, hogy lábbal, mintha ügyesebb lenne Eagle Blond, de kézzel. Hoppá, nem sikerül. Na, sikerül átforgatni? Egy, kettő, nincs meg. Tamás. Na most düböl, lendületből. Leszedik a lábát. Egy óriási forearm. Most Eagle Blond repülhet. Harmadik kötéről. Tupla térdes. Amiben bele is fájdul egy kicsit a lába. Na megint, hova forgatja át? Egy, kettő, három! Meg is van! Eagle Blond behúzta ezt a mérkőzést. Szabó Tamás hagyta repülni a francia sast, aminek meg is lett az eredménye. Pedig volt a mérkőzésnek egy olyan szakasza, amikor szépen a... Igen, ahogy mondtad, keep it simple, egyszerűen ott tudta tartani, lenn a földön. De repült ismét a francia sas, és ha jól emlékszem, másodszor nyert. Passion Pro gálák történetében. Ne javítsatok ki, ha tévedek. Eagle Blond a győztes. Csapatok egyik tagját vagy kétvárra fektetik, vagy feladásra kényszerítik. Tehát, amint az egyik csapat első tagját feladásra kényszerítik, vagy kétvárra fektetik, vége a mérkőzésnek. Érkezzenek a csapatok!
ringbe a Progress Tag Team bajnokai, The Smoking Ace, Gulyás Öcsi és a HCV bajnoka, PT! És ahogy láthatjuk, elérkeztünk tényleg a gála legmeredekebb részéhez, és természetesen azután jön még majd a bajnoki címér, a Triple Threat, de előtte hát egy 4v4-es káosz, amit itt láthatunk, illetve hát nem is tudom, mire készüljünk majd itt. Láthatjuk az összes kopasz fejet, láthatjuk az összes angolt, láthatjuk az összes magyar parti arcot. Abszolút van itt minden. Igazából ugye itt rengeteg nemzet egyes gyűlik, az emboz, itt vannak a magyarjaink, itt vannak a britek, itt igazából egy olyan nemzetközi összecsapás, és már egyből repülnek is ki, ugye ez a 4v4 egy úgymond szokásos Passion Chaos mérkőzés. Milyen egyelőre mindenki ver mindenkit, nehéz is követni az eseményeket. Csop parádé. Azért szépen egymásra tanálnak a fejek. Azért, hogy legyünk korrektek mindenkivel,
Ugye itt Nick Reilly és Charlie Sterling képviseli a Smoking Aces-t. Egyébként hát, a Progress Tag Team bajnokok. És hát ugye az előző gálán láthattuk, hogy Gulyás Öcsi TT először összeállt. Egy party busz. Igen, és hát ez a két páros most először van egy csapatban. És hát természetesen az Ambos összes képviselteti magát. Gyönyörű Body Slam BT-től, a második meccsét Birkózó Lawrence Romannek. Igen, erre voltam a leginkább kíváncsi, hogy ugye Lawrence Roman arra készült, hogy majd itt a legelején a nyitányon simán lenyomja a Tihanyi Pétert, aztán ehhez képest kikapott. Így van. Küzdős meccsen, és most másodszor kell neki birkóznia itt a ringben. BT kapitás közben Dover aprítja BT lehetőségeit a távozásra. Közben BT összeszedte magát. Ez erre eléggé a meccs elejébe vagyunk. És visszakapta a pultot. Nagyon kemény volt. Viszi oda a csapathoz. Az újdonsült tech team partnerével megy a pacsi. Gulyás Öcsi készül. Na? Egy jó bitagnagy csop. Nem tudom, hogy Duver Melklasszira valamit ebből felfogja, hogy ez így segítsége vagy sem. De hát azért az... volt hangja, betalált ez. Hát az agya biztos sokat felfogott ebből is a fájdalom. Központja. Gyere, hiptosz. Nagyon szépen forgatták. Csípődobás, így van. Igen, ugye végre van megfelelő súlypartnerek Dovernek. Igen. Gulyás Öcsi személyében. Egymásra is találtak most így, ahogy látom. Egymás ellenfeleire. Találtak. Dover egy kis segítséget kér, miközben kellemetlen helyzetbe kerül. Na készülne Gulyás Öcsi a finisherére, a befejező mozdulatára, a lariátra, de nem. Egy Gulyási pofon. Hát ebben sikerült belenéznie. Itt is rendben teljesen. Távozott is volna valami, de most nem jön be. Most nem tudja. Most Dover kapott a sarokban mindenkitől. Kíváncsi leszek a brittekre, mert hát... Igen. Elég vagányan néznek ki a fiú. Igen. És ott a job. Amiben szépen bele is dől. Kicsit elvesztettük? Aha. Mint egy kicsit megpicsmálott olyan dolgát. Igen, ritkán láttuk ilyet. Igen. Na és megjött a brit erő, a Smoking Aces. Hát így füstölgeti el az ellenfeleit. Így mindkét van. Fiatal úr. Akik azért annyira nem is fiatalok, hiszen ahogy említetted, ők is szintén bejárták szinte a világ minden egyes pontját, és ugye tag teamben kifejezetten neves párosról beszélünk. De ez már is olyan Robert Reisker. Nem tudom, ezzel a felsérüléssel érdemes-e már birkózni. Hát egyelőre ezek a testütések. Hát elég jól bírta. Nem tudom, hogy ez mennyire szabályos egyébként. Hát ezt ugye az orvosnak kellett eldönteni az elején, hogy engedi-e őt, vagy nem engedi. Ha egyáltalán nem jutott igen, az orvosig. Ez egy fém arcmaszk, és azzal fejelte meg az ellenfelét. Nem tudom. Igen, nem ez a... Ezt megbeszéljük a fórumokon. Nem ez a hivatalos orvosi segédeszköz, amit egy arctörésnél használni igen, kell, de hát... meg tudom állapítani elvileg. És mellé. Nagyon szépen, nagyon szép csípődobásból forogtak le, és aztán ott aprítja a földön Reiskert az ellenfele. És hát nem lett belőle folytás, én vártam volna, hogy abból forgassa tovább. Nem, próbál az Emboss kopasz tagjaival tegelni, de még nem sikerül. Az sem el. Igen, olyan fura, hogy Robert Reisker az egyetlen, akinek van haja ebben a csapatban. Bízom benne, hogy ő is ledúrja egyébként. Igen, illő lett volna. Ó, gyönyörű backbody drop. Igen, azért itt a brit úri emberekkel nem egyszerű. És még egy backbody drop. Gyönyörű. És közben, mintha lett volna egy tag. Igen, Dover a legális. Igen, de most Dover kapja szépen és a finomat és jót. És működhetnek tag teamként. Gyönyörű. Hát igen, látszik, hogy nem most
birkóznak először egy csapatban a srácok. Igen, Nick Reilly és Charlie Sterling közt megvan az az összhang, ami egy tag team csapathoz kell. Így van, egy tag team bajnok csapathoz. Igen, egyébként melyik? Tehát, hogy így nagyon messziről nem is tudod őket megkülönböztetni. A Brit Hurriánok, igen. Oh, júj, szegény Dover, azt hiszem itt élete egyik legkomolyabb verését kapja. És egy, az első kettő. Kísérlet kettő. Nincs meg. De hát azt hiszem... Dover látott már szemnapokat is. Látott abszolút szemnapokat. Neki Szegeddel amúgy is különleges kapcsolata van. Hogyha... Na, Ikarus láthatjuk először a ringben. Igen, hogyha emlékeznek esetleg a nézők Dover és Szeged kapcsolatára. De igen, volt azért ő itt már néhány szituációban. Nagy lendülettel kezdenek a felek. Na, ki mit hoz ki? Gyönyörű. Hát itt kell szépen leforgatni. Szerintem Ikarus is olyan erővel néz most szembe, amivel nagy ritkán találkozik. Egy könyökös. És aztán szépen ott a sarokból mindenki. Mindenki körbeadják. Hoppa, András bíróval. Egy kis árnyékbox. Ikarusnak és András bírónak azért nagy történelme van. Valahogy mindig összegabajodnak a Passion Show-kon. De... Szegény András bíró sincs tisztában. Hát majdnem egy backfistet kapott. Megy még egy kör. Ki is kellett heverni ezt lábon. Kap mindenkitől egy okosat. És megint... Atyaúristen! Hát itt muszáj volt körbíró avatkoznia. Jézus Krisztus! Kicsit kilépett a szerepéből, ő is elnézést kér mindenkitől. Izommemóriából azért oda nyomott egyet. Szerintem ő volt a legjobban meglepődve, hogy itt most mit tört. És hát ő nagyon örül. Smoking Aces, BT, valamint Gulyás öcsi. Igen, ez betalált. És éppen győztesnek akarják hirdetni. Zseniális. Ő nem vesz részt ebben. Igen, nem úgy tűnik egyébként. Másik bírót kérnek. Hát, van még az épületben? Még... Kéne lenni a bírónak, és érkezik Laura bíró. Szegény, ki van rángatva az öltözőből. Jelzi, hogy ő ezt nem annyira. Nem tudom ezt a német-angolt ennyire szépen lefordítani, de valószínű Robert Dressler. Maradjuk annyiban, hogy új bírót akar. Nem éli ezt így ennyire. Na? Micsoda? Kihasznált, hát szegény András bíró. Ezt most fogja megmagyarázni egyébként, mert még az előző pancsot be lehetett tudni. Ja, hogy csak ki akart menni megbeszélni ezt a helyzet. Értem. Érdekes. De ezt a srácok nagyon okosan kihasználták. Na most kell elnézést kérni. És ha jól értettem, a I hate you-t kiabál artikulálatlanul. Értem. Szegény András bíró arcában. Na, mi lesz ebből? Hátra kéne nézni, miközben ott szépen leaprítanak mindenkit az Emboss tagjai közül. És akkor András bíró el is tűnt. Hát nem tudom, de egyelőre nem őt nézi a kamera. Bár van mit nézni András bírón kívül is, hiszen a Smokey Naces, valamint a magyar tech team duo, a party duo éppen leaprítja az Embosst. Nem tudom, láttál te már ennyire elgyepált Embosst valaha? Nem láttam még, de megérdemlik. Igen, a sok-sok évnyi piszkos trükkök. Aha. Könyörögnek. Láttam már ennyire elgyapált Embosst? Könyörögnek. De mögött is biztos van valami, azért én óvatos lennék ezzel a könyörgéssel. Na, mit kértek? Nem hallottuk. Na? És csak neki kezdnek, tudtam én, hogy lesz ebből valami ocsmányság. Tudtam én. Amikor könyörögnek, akkor nem szabad hinni nekik. Ikarus végre elemében. És mi a győzelmi ünneplés? És mindenkinek nagyot kell nyelnie. Nem sikerült. Kettő. Elfogadják András bírót a továbbiakban? Így, hogy nem látta a csalást, így gondolom most nagyon kiegyenlítő. Egy-egy visszakapták azt, amit lényegében, kértek. Lényegében. Na, vissza a rendes kerékvágásba. És a Embosst, és az Embosst finisher. Egy, kettő, nincs meg. Nincs meg, kettő.
ugye. A Progress Tag Team bajnokot ennyivel nem lehet legyőzni, de azért elég sok mindent bevetettek az Emboss tagjai. Legyen az szabályos, vagy szabályos. Na, egy kicsit pihent Lauren Romance következhet. Most végre megmutathatja, mi nem jött össze a nyitó birkózáson. Szépen félbetöri angol ellenfelét. Aztán egy hátsó folytás. Na, lesz ebből submission? Éppen a könyökét próbálja föltolni. Csak úgy lehet menekülni ebből a rear naked choke-ból, ahogy a szakma szépen fogalmaz. De ebből sikerül fölállnia, ugyanis a könyökös a gyomorra. Megint a rövidebbet húzza. Ez nem az ő napja. Lorenz Román. Egy-egy felvillanása. Nem jött be neki annyira. Egy-egy felvillanása van, de aztán csak a pofonok jönnek. Na? Opa, hoppá! Hűtve azt hiszem, hogy egy nézőcsop volt meg Ikarusz. Szegény kisgyerek ott a szelétől is két székkel ott débült. Szegény arca. Egy interaktív műsor. Közben vissza a ringbe. Na most először érződik talán az, hogy az Endos kerül felül ezen az összecsapáson. Épp egy folytás kísérlet. Jött a pacsi, jöhet Dover. Hátulról a könyökös. Igen, közben nagyon régóta bent van. Aha. Na, kellett ijeneztetni a közönséget? Gyorsan le is verték a ring széléről. Észrevették, hogy már visszatértek a mélyütésből. Én nem hiszem el, hogy Ikarusz nem csinált semmit. Na tessék! Én meg van. Is lett az eredménye Lorenz Románnal együtt, miközben András bíró figyelmét szépen elterelik. Csoda, hogy túlélte ezt most. Igen, láthatjuk, hogy az Emboss mennyire is egy összeszedett gépezet. Már amikor a piszkos tükökről beszélünk. Figyelj, ezt is meg kell csinálni. Jön a pacsi, megint jön Ikarusz. Egy taposás. Egy ütés. Teljesen beleszédül az úriember, most Gulyás. Mert BT-t sikerült ott éppen lehántani. Mindenkit. Végül Gulyás öcsi is megkapja magáét. Na. Igen, most itt a napfény városában a BT-knek nem annyira fényes a szituáció. Jön Dover is. És most szépen a semmiből sikerül visszakapaszkodnia. Igen, és most talán, de nincs senki. Nincs nem, senki, ketten akivel, vannak ott. Akivel tudna tegelni. Hoppá! Na, ez szépen sikerült meglepni őket. Oh! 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 Gyönyörű. Hoppá. És egymásra sikerült rámborulni. Hú, ez nagyon fájat ott Ikarusz. Oh, Isten! Lorenz Román is rossz helyre ugrik. Ne, csak ők ne! Szegény Ikarusz ott az alján. Mit kaphat ebből? Meg hát Dover feje sincs jó helyen. Na és ilyen pozícióban volt-e már az Emboss? Ha már ilyenekről beszélünk. Nem tudom, biztos van az a plusz 18-as oldal, ahol lehet ilyen videókat nézni. És van a tegelés! Ez remek! Megjöttek! Hopp! Egyesével mindenki megkapja a saját könnyökösét és egy forgórugás. Mennek a páncsok, pak. Igen, viszonylag és frissen és üdén. Megérkezett Nick Reilly? Hiába volt előtte, így van. Gyönyörű! Nagyon szépen sikerült leforgatni. És bam! Hatalmas pofon újra. Gyönyörű. Na de mire készül Lorenz Román? Elkapja ez a crossbody, nem talál be? Nem. Közben erre egy tegelés volt BT-vel, ha jól látom. Szépen sikerül ebből? Mire készülnek? Gyönyörű! Oh! Az újdonsült tag team. Milyen olajozottan működik. Csak kettő. Kettő. Meg lett volna ezt, hogyha a srácuk nem ugranak be. Az Emboss megmentette a bulit. De most szépen megkapják a magukét ezért. Na, Gulyás öcsi áll készen ott a ring szélén. Kérés, Kelomból. Mi lesz ebből? Signature mozdulata. Hát önmaga is egy ágyúgó. Igen, a falu bikája. És... Mellé! Sikerült az utolsó Mellé. Pillanatba kirántani onnan. Túl sokat vártak szerintem. Lorenz Románt. Dover hátulról készül. Klasszik Emboss figyelemelterelés. Így van.
Ott. Miközben. Heroes of Hungary. Tettin befejező mozdulatot láthattunk. Sikerül kiemelni? Azért erre nagyon kevesen képesek. Egy, kettő, három! És meglepetésre megvan. És meglepetésre megvan az embossnak. És Lawrence Roman sikerült. Hát azt hiszem most kárpótolta magát a hitánon elszenvedett vereségért, de én nem fogadtam volna most az embossra. Ez meglepő győzelem volt, mint az ő veresége, igen. Hát, azt hiszem most mindenkinek leesett az álla. Megkaptuk a 4v4-es káoszt, őrületet. És hát én nem fogadtam volna most az Embossra, a legközelebb álltak első komoly vereségükhöz. Úgyhogy nincs más hátra, mint a címmérkőzés, a Triple Threat, ezzel következő. Terítsük ki együtt a napfényvárosában, hogy Európa legjobbjai közül ki lesz a szervezet legelső nehézsúlyú bajnoka. A Triple Threat típusú párharcban egyszerre hárman küzdenek meg a címért. Találkozz Európa legjobbjaival és egy lélegzetelállító show műsorral június 3-án az IH rendezvényközpontban. Damn!
stress, got new plans, get new bands, go worldwide. The world ain't the youngest guy, I'm learning to let go. Underground, we mainstream, we dream, wait, don't daydream. Been more hard and daily, no smart and quickly. No way, no waiting, glad to wait to rain. Fee, I pick the rain, I mean rain. Think a picture of like a weight lifting. Yeah, I'm cleaner than a filter. Clever, never bitter, lemon fresh, shining like a flash. Sensei is the sensei, we don't care what they say. We are not the same thing, we are here to stay sane. We are here to stay sane. We don't do this, we ain't gotta lay low. We're just the best. Sensei is the sensei, we don't care what they say. We are not the same thing, we are here to stay sane. We are here to stay sane. We're not the rest, we ain't gotta lay low. We're just the best. A következő mérkőzés tétje tehát a Passion Pro bajnoki öve! Az első kihívó 105 kg-os testsúllyal The French Revolution Tristan Archer! Tőlem jobbra, 85 kg-os testsúllyal, The Babu Metehal! Végül, de nem utolsó sorban, velem szemben 90 g-os testsúllyal, The French Sensation, Senza Volto! Akkor elérkeztünk a gála fénypontjához, nincs más hátra, mint bajnokot avatni, és ennek is ez a Triple Threat mérkőzés lesz a fénypontja, csúcspontja. Itt a három úriember közül fog eldőlni, hogy kié lesz az első Passion Pro győztes, öv, bajnok. Láthattuk az előbb, hogy azért ez egy gyönyörű sikeredet. Úgy tudom, hogy ez Veselkerik designer munkája. Szerintem nagyon szép lett egyébként is Európában ez egy egyedülálló bajnoki cím, amit itt láthatunk, és jogosan küzdenek meg. Ezért ezek a nagy nevek. És ugye három úriemberről beszélünk, menjünk akkor balról jobbra, ugye Senza Volto volt az, aki Zafar Amin ellen tudta kivívni a bajnoki címért való küzdés lehetőségét, illetve Tristan Archer, kivel is küzdött, meg egy picit homályos a történet, Lawrence Romannal szerintem, ugye itt a Passion Pro 7-es gáláján, és hát ugye van egy harmadik felünk Metehan személyében, aki egyszer csak a semmiből megjött. Nagyon érdekes körülmények között került bele. Ugye, amit tudunk az előző gáláról, hogy őt nem engedték birkózni a sérülése miatt. Majd aztán egyszer csak megjelent Budapesten, már pedig ő szeretne birkózni. A közönségből kihívta ZT nevű úriembert. Megverte egy gyereket, és akkor ennek úgy köszönhetően adott, hogy neki joga van, úgyhogy kihisztiszta magának mondhatni, hogy benne legyen itt a Triple Threat main eventbe a Passion Pro első bajnoki címért. Úgyhogy igen, viszont azt azért el kell mondani, hogy Metehan ugye ex-WWE birkózó, azért van tapasztalat mögött, és még ha nem is az előző gálán végezzük teljesítményét nézzük, azért megérdemli, hogy itt igen, itt láthatjuk is egyébként, ugye a legnagyobb, legmasszívabb birkózónk Tristan Archer, aki tényleg szerintem mindenki fölé nő ebben a mezőnyben, de láthatjuk azt a technikai repertoár, tudást, tapasztalatot, amit Metehan összeszedett itt az évek alatt. Így van, és hát ő azért nagyon sokáig az egyik legnagyobb név volt Németországban. Így van. Hát igen, azért a rutin ott is van bőven, mind a három birkózónál nagy a rutin. Nyilván az, hogy egy ex-WWE birkózóról beszélünk, az megdobja a dolgot. Viszont ami Metehan ellen beszélt, az, hogy két francia van a mérkőzésben, akik elég jól ismerik egymást, és én úgy tudom, hogy
nincsenek is rossz viszonyban. Még ha most nem még is úgy játszik. Kellett neked mondanom. De ha én úgy tudom, hogy nekik nincs nagyon történelmük egymás ellen. Úgyhogy meglátjuk. Meglátjuk, hogy a francia hazaszeretet mennyire fog dominálni. Milyen egyelőre most szépen egymással összedolgoztak a hát azért a Pesopro bajnoki címének megnyerése ezeket a dolgokat is felülírja, mint az, hogy egy országból származtak, mint láthatjuk. De hogyha választani kéne, szerintem egymás közül választanák. Igen, valószínűleg megpróbálják kikockázni ebből a triple threatből, és aztán egymás közt befejezni. Mint ahogy most láthatjuk is. Igen, Szerza volt eddig nem nagyon volt aktív, aztán most beugrott a ringbe és szépen aprítja mindkét úriembert. Második csop. Igen, ez egy Szerza voltó is kiváló a levegőben, ezt szerintem látni is fogjuk. Mint ahogy most láthatjuk is. Na, mi lesz ebből, miközben? Metal jelző. Tudom, mit fogsz csinálni. Atya úristen! Micsoda technika! Tényleg a levegő ura egy karfeszítésből dobja át Tristan Archer. Igen, Metaham jelezte, hogy ő át túljár az eszén, de hát ez fordítva lett. Gyönyörű technikával Szerza voltó tudott fordítani. És megint a köteleket használja, gyönyörű. És onnan dobja le Metahamt, akinek ez nagyon nehéz lett. Távozik is a ringből Metaham. Értem amúgy, viszont ugye Szerza tud repülni. Atya úristen! Úgyhogy nem is engedi visszajutni a ring szélére se, Metehánt. Egyébként... Közben érkezik Tristan Archer. Igen. Lesből támad. De most szépen megkapta ő is a magáét, szépen le is folyik ott a ring szélen. Szóval pont annyit akartam mondani, hogy talán Szerza volt az, aki olyan magasságokra képes, mint Ájóban. Így van, így van. Ők egyébként csapatban is vannak külföldön. Na hát akkor úgy, innen az összhang. Úgyhogy körbeír a dolog egyébként. Na most Metehán könyökösei tettek rendet. Nem tudom eldönteni, hogy kinyerhetem a hírásra folyamán. Igen, ugye Metehán múltja az, ami mellette szól, de sérülése miatt sokat ki kellett hagyni. Nincs is benne a bunyóban. Azért mondjuk szépen még a ha, így van. Még ha ezt is láthatjuk. Ugye Tristan Archer nagyon komoly küzdelemmel jutott el idáig. Nem, jó kérdés, tényleg. Van, ezért Tristan Archer mindig megmutatta itt Magyarországon, hogy megérdemli az egyik legjobb francia birkózó. Egy kis fejtaposás. Szerza Boltó pedig ugye repül, üt, rug. Levegőben is, földön is egyaránt. És most éppen szenved. Most éppen szenved egyébként. És meg is hallotta, hogy itt bulliskodunk. Kettő. Három. Negyedik csop is. És aztán jön egy gyomros, szépen ott jobb lábbal. Utána ledarálja. Még egy csop. Hatnál tartunk. Cserébe jön egy újabb gyomros. Köteleken. Szépen. Forgatja ez Szerza Boltó területe. Igen, kár volt ebbe belemennie Metahannak. Nem is tud ebből menekülni. Az de. De, a rutin. És az évek. Gyönyörű elbow drop. És Tristan. Beköszönünk Tristan Archernek is, ha már megpróbált visszajönni a ringbe. Igen, ez még csak egyhez volt elég, de én úgy gondolom, hogy Metahann jó úton. Nem tudom, ezt energiában meddig tudja ilyen szinten fenntartani. 1v1-ben szerintem azért nagyon sok embernek meggyűlne a baja vele. Talán Tristan Archer ereje és tömeg az, ami ezzel fel tudja venni a versenyt, mert hát ahogy látjuk, Szerza Boltónak, még hogyha egy-egy szép pillanata is van, azért inkább alárendelt szerepben van itt a ringben. Igen, mindig, amikor kimondjuk ezeket a dolgokat, igen, ez a kommentátor átka. Így van. De nem összességében azt gondolom, hogy itt Metehán rutinja valamelyest előnyhöz juttatja. Na de, most van lehetősége tere Szerza Boltónak. És Tristan rádobja. Úgyhogy most van egy kis ideje ott a ring közepén. Igen, van idő regenerálódni. Kiszenvednie magát. Ugye kiszámolásra ezt a mérkőzést nem lehet megnyerni, nincs diszkvalifikáció hármas mérkőzés révén. Úgyhogy igazából... És meglepő módon a két francia ott van kint. Igen. A ringen kívül. Aha. Azért Tristan szépen ott a... likvidálta. És hátulról Metehán. Ja, Metahann egy óriási taktikai vissza. Gép egyébként, tehát hogy amikor csak tud hátulra, lesből, ahogy csak lehet, hogy támad. Na erről beszéltem, ez az a tömeg, ez az az erő, ez az az izom,
amit ugye Tristan Archer képvisel. Megint... Ez az, fogja csak, ez fogja csak. Ez a néző szerintem ő nem fog birkózni a mélyebenben. Nem, ő volt a legjobban meglepődő, hogy bevonják ebbe a birkózásba. Na, vissza tud menni a ringbe? Vissza, egy kis... Hát jelzi, hogy ezt nem tetszett neki annyira. Hoppá! Hoppá! Na, sikerült felkapni. Ó, a ring szélére. És következő, hátra. Aprítja ő is. Na ez most Tristan Archer pillanatai. Egy. Első tus kísérlet. 2-2. Nem jutott el sokáig. Hát azért az picit több volt, mint annyi. A közönség szerintem oldalt választott. Amúgy ilyen ránézéssel két meterán nagyon szakott Tristan Archer. Egy gyomros térdel kellemetlen lehet. Aztán a könyökös. Hol van Szenza Voltól? Mert egyelőre öt... Na, ott tessék, így. Tessék, csak kérni kell. És erről Tristan Archer gondoskodik, hogy az elkövetkezendő pár másodpercet vissza a feledésbe, így van. Abba sikerült belenézni. Azért megy itt az adok-kapok. Elég rendesen. Ezt mondtam, 1v1-be talán Tristan Archer az, aki ezt a rutin meg tudja fogni. Hoppá, gyönyörű szájtőszak. És ezek most az ő pillanatai. Második kísérlet. Csak kettő. Hát, épp ott csak. Szegény András bírónak nincsen ma a napja. Ő csak a munkáját végzi. Igen. Meg néha leüt egy-két birkózót, de hát... Meg kidobják a ringből az Embossz csapatára, de hát... Melyik munkában történik ez meg? Benne van a munkaköri leírásban. German suplex, egy. Tartja bent Tristan. Igen, nem éri el a köteleket. Ott a második German suplex. Na, lesz belőle három. Welcome Suplexity. Nézzük. Lesz ebből három szerintem. Nem. Sikerül kiforogni a Meteánnak, de nem. A könyökös a hátba, a gerincbe. Tristan készülne, de nem. Megint egy könyökössel sikerül menekülni. És könyörög, és könyörög, erről beszéltem. Ingves bíró se érti, hogy ez itt micsoda. Aha. De ez csak elterelés volt. És Metehan! Egy feszítés! És jön Szenza! Szenza volt ott semmiből! És Szenza megnyerheti a mérkőzést! Egy, kettő, nincs meg! Azért ez váratlan fordulat volna, Metehan előkészíti. Szenza majdnem ellopta a győzelmet, így van. Hát ebből lett volna aztán parázs vita a végén. Nem, ezt már nem beszélhették volna a repülőn. De most úgy látszik. Volna a reptérig. Így van, de most úgy látszik, hogy... Ott egy feszítés. Na most Szenza Voltó próbálkozik. Így van. Szépen magára teszi, de mégse. Tristan Archer egy újabb nagy könyököse. Nem. Sikerül ellépni a térdes elől. Egy rolling elbow. Egy super kick. Mi lett még? Elhajolt. Nagyon szépen. Gyönyörű cutter. Megint tudott szárnyalni Szenza Voltó. Kettő. Nincs meg. Majdnem leért András bíró keze. Igen. Ha van ennyi területe, és kötéről kötélre tud repülni Szenza Voltó, akkor lehet esélye. Így van. Máshogy nincs. Most eléggé rendesen megforogták Tristan Archer. Hát érthetően ugyan kapott, és most Szenza Voltó a harmadik kötélre megy, ami mondanom sem kell, hogy az ő területe. Elég magas a ring egyéb? Vagy már mint aha. De megint megjön Metehan. Likvidálta. Most Tristan Archer. Belenéz Tristan Archerbe, igen. Tristan! Gyönyörű! De nem! Metehan! Aztán kirántja őt Szenza Voltó, megint ellophatja a győzelmet! Egy, kettő, nincs nem. Meg! És Meteánnak kell közben nyúlnia, mert megint majdnem ellopták előle a győzelmet. Szenza Voltó nagyon szemfüles is. Van, nagyon jól pofátlankodik oda ezekbe a tus kísérletekbe. És Metehant likvidálta a mérkőzésből, újfent! És hát most, igen, majdnem bajnokot avattunk egyébként. Szerint Tristan Archer nincs jó állapotban. Megint nyaknál fogva. Egy csop. Még egy. Annyira nem
Nem fáj neki. Ó, Metehan meglepő módon félbeszakítja Senza Volto kísérletét. És egy suicide dive! Egy óriási suicide dive! Bele amivel mind a kettejüket kiüti. És most Metehan húzza a rövidebbet. Na most Tristan Archer pillanatai jöhetnek. Metehan nagyon nem tudja hol van. Oh! És jön a kísérlet, egy, kettő, nincs meg! Oh! Majdnem, majdnem, ez már nagyon közel volt. A Szegeden már majdnem indították a tűzi játékot. Na, egy feszítés. Nagyon és kellemetlen. Nem bírja ezt nagyon Metehan. Ott ugye feszül a térd, a boka, a ez gerinc, fáj, minden. Ez egy nagyon csúnya feszítés, most lábfeszítés most egyébként. Most nem lép közbe, én akkor szerintem innen nincs sok menekvés. De hát a kötélig el kell tudni menni. És aztán el is engedi Tristan Archer. Igen, jelzi András Bíró, ez egy no disqualification most, tehát hogy igazából szólíthatta volna. Nyilván Tristan Archer annyira benne van a mérkőzésben, és annyira csak a bajnök olyan jár az esze, hogy... Igen, néha emlékeztetni kell, hogy mik a szabályok. Na, Senza Volto visszamászott a ringbe, de Tristan Archer nem látja, hiszen Metehannal küzd, aki éppen egy szép könyvkötse. És Senza Volto! Mind a kettejüket sikerült lerúgni a kötélről. És most mehet a kötélre, a harmadik, na, a harmadik kötélre. Erre vágyott már jó ideje. Ahonnan az előbb ugye le lett lökve. És Senza Volto. De szegény srácok. Közben Metehan üti el. Nem. Metehan túl tudott járni az eszén. Senza Volto! Mind a két embernek be tudta egyszerre adni. Itt vége lehet a mérkőzésnek. És Senza! Szépen leforgatja Metehant. Egy, kettő nincs de nem, lerúgja őt onnan. Tristan Archer. Megint nagyon szemfüles volt Senza Volto, ez már a harmadik alkalom. Oké, nem, akkor majdnem ellopta a győzelmet. Már mondjuk ezt talán most magának építette ki. De igen, maradjunk annál, hogy ellopta a győzelmet. Hát egyelőre három fekvő birkózót látunk a ring közepén. Megjósolhatatlan, hogy ki az, aki... Óriási küzdelem ez. Óriási ezt behúzhatja. Szegeden. De hát érthető, hiszen nagy a tét, nagy a tét. Első Passion Pro bajnokának lenne, ez egy óriási dicsőség lehet. És ezt a közönség is érzünk, hogy biztatják. Ja, érdekes. Stunt Senzát, Metehan. Igen, az az érdekes, hogy amit nem említettük, hogy Metehannak volt már ezen Magyarországon. Úgyhogy nem ez lehet az első, van, hogyha megnyeri. Tag Team bajnok volt. Na, egyelőre a két francia egymás közt, Metehan azt se tudja, mi van vele. Merre van éppen. Pont rossz helyre sikerül megérkeznie. Igen, ez most kicsit leesett neki a tantusz, hogy hova keveredett. Éppen szépen elnézést kér a két francia úrtól. Én ezt meg lehet beszélni, úgy gondolja, de nem. Megpróbált túrjálni az eszükön, de nem, úgyhogy ez... És amiről beszéltem azért a franciák hiába, de valamilyen szinten... Most ő lett a német hús a francia bagetban. Ó, de szépen hajol el, úgyhogy Senza Volto szépen lekapta Tristan Archer fejét. Hogy mosolyog Metehan, miközben fáj mindene. Úgyhogy éppen nem beszélni, is értik. Most belviszáj. Kitör a francia forradalom? Hát, én nem tudom, de ugye Tristan Archer egyik beszélni, hogy a francia forradalom, vagy a francia forradalom. Úgyhogy szerintem ezt a helyzetet könnyen kezelni. Igen, ezt most egy kicsit... Nagyon kivár, most nagyon azt várja, hogy a két fél aprítsa egymást. Egy óriási ni. Nagyon ismerik egymást. És Senza Volto likvidálva van. És szépen leforgatja. Egy, kettő, nincs meg. De azért nincs meg, mert Metehan... Senza Volto megment. Na, igen, szóval Senza Volto megint Metehan győzelmébe közbeavatkozik. Így már a negyedszer lopta volna el a lehetőséget. És ott a feladás a kényszerítés. Egy karfeszítés, ami ugye egy itt nyakfeszítéssel párosul. Ez most egy nagyon meleg szitu itt, ez most. Igen, ebbe bele is sérülhet a bal karja. Hát innen nincs sok menekvés, ugye? De mit csinál Metehan? Csak visszahúzza, ne jusson el a kötélig. Nagyon nehéz pillanatok. És jön Senza Volto. És amikor feladná Tristan, ő ott lesz, amikor feladná.
Úgyhogy most szépen Senza Boltó kapja szépen azt, amit megérdemel, mert tehánnak már nagyon tele lehet a mindene. Szerintem hócipője, azt akartad mondani. Igen, a hócipője itt a Napfényvárosában. Így van. És most Metehán na, mire készül, készül befejezni a mérkőzést. De nem, mellé, de mellé, sikerült mellé mennie. És ott a German Suplex! És ebből mit fog tudni kihozni? Ja, a mérkőzés eleje közepe fele csak kettőt tudod beadni ebből. Most kiderül, hogy a harmadik meg lesz. Vagyunk. De én úgy gondolom, hogy Metehán eléggé el van készülve az erejével annyira, hogy most sikerüljön a harmadik. Nincs meg a kötél se. Nem tud menekülni. Ring közepén nincs menekvés. És de... De, megvan a kötél. Mázlia van. És egy rolling elbow a kis agyra. Na mi lesz ebből? És jön Senza Boltó. Beleforog. Hoppá. Nem. Egy hármas vonat. German Suplex! Lát, ezért a legerősebb birkózó Tristan Archer. Mind a két embernek egyszerre. És értünk Senza Boltó. Egy diszkoszláriát. Metehán mit tud tenni? Semmit. Semmit ebbe. Semmit nem tud tenni Metehán. Ebbe belerohan. És ő is egy óriási láriátot kapott, és Tristan Archer készülhet befejezni a mérkőzést. És nézzük meg! Egy, kettő, három! Új bajnok Tristan Archer, az első a Passion Pro történelmében. Nagyot küzdött a francia forradalmár, és hát belviszályokat is túl kellett élnie, valamint a semmiből jövő nagy múlttal rendelkező Metehánt is legyőznie, és hát azt hiszem, itt kijönnek az érzelmek. Így van. Tristan Archer arcán. Mert aki óriási utat járt be a Passion Pro-ba ezért a bajnoki címért, ugye. Egy tornamentet megnyert, mint láthatjuk. Elképesztő, elképesztő. Nagyon boldog. És meg is érdemli, én azt gondolom, tényleg a legnehezebb ellenfelekkel, a legnehezebb úton, és aztán itt lényegében sokszor egyedül, ráadásul úgy, hogy honfitársa majdnem többször ellopta a győzelmet előre, legyőzve tisztán, egyenesen, mind Metehán, mind Senza Boltót kijelenthetjük, hogy Tristan Archer a Passion Pro első bajnoka. Így van, óriási momentek ezek. Nem tudok szóhoz, egy gyönyörű öv, úgy gondolom, hogy megérdemelt helyem. Nem ez volt a legerősebb mondatnak tőled. De hát mindannyian le vagyunk itt fagyva. És hopp, még egy kis utóélet, de nem, azért egymás közt lerendezik. Nagyon komoly gólát láthattunk itt Szegeden, azért Senza Boltó korrekt honfitársával még egy puszit is kap a maszkot felemelve, és jönnek, és is jönnek a többiek. A többiek megünnepelni. Ugye ezt azért ne felejtsük el, hogy ezzel a következő Passion Show műsorra, ami Balatonszászón lesz augusztus 19-én, én úgy gondolom, hogy a főmérkőzés az most már ki is derült. Ugye Senza Boltó, bocsánat, ő volt az előbb a kép, ugye Tristan Archer kontra Zafar Amin a Passion Pro bajnoki címét. Hát, nekem nagyon nagy kérdés lesz, hogy ezzel a ereje teljében lévő Tristan Archerrel Zafar Amin mit tud kezdeni, hiszen láthattuk, még Maverick is így van. Megnehezítette az ő dolgát, de hogyha használhatja a Sahara homokját, amit nem gondolnék. Nem hiszem. De azért biztos, hogy mindent be fog vetni. Igen, pont ezt akartam mondani, hogy ide még a Sahara homokja is kevés lenne, de még hogyha nem is használhatja, akkor én nem tudom, hogy ezzel a bombaformában lévő Tristan Archerrel mit tud tenni, és a gratuláció. Úgyhogy köszönjük szépen a figyelmet innen Szegedre, a Napfény városából, az IH rendezvény központból. Legközelebb találkozunk Balatonszászón augusztus 19-én. Sziasztok! Sziasztok! Thank you.
hölgyeim és uraim, a Passion Pro bajnoka Krisztián Archer! Csobbanj velünk a következő műsorunkon, hiszen újra díjbirkózás és pankráció Balatonszárszón. Látványos küzdelmek, dráma és humor augusztus 19-én Európa legjobb díjbirkózóival a partifészekben, közvetlen a Balaton partján. Jegyek kaphatók a www.pizza.hu/Passion Balaton oldalon és a helyszínen.